day cold feet, rainy day and cold feet, nothing good around me, nothing bad. There's no reason to be happy, there's no reason to be sad. Now the colors seem to go away. Now all the colors seem to go. Sziasztok! Ez csak egy nagyon egyszerű példa volt arra, hogy például mire lehet jó egy ilyen viszonylag nagyobb teljesítményű hordozható energiaállomás, hiszen például így itt a Tiszaparton tudtam főzni magamnak egy teát. Egyébként az, hogy ezzel a 2000 wattos vízforralóval megcsináltam ezt a 4 deci vizet, ez 4%-ot vett ki a töltöttségből. Amúgy ez egy 2 kWh-s litium-vasfoszfát akut tartalmazó egység. Egy olyan inverter van benne, ami 2400 wattos teljesítményt tud maximálisan egyszerre. Vannak különböző 12 voltos csatlakozói, vannak USB csatlakozói, a túloldalon van 3 darab normál 230 voltos európai csatlakozóajzat. Ráadásul közvetlenül napelemről is lehet tölteni, van hozzá különböző töltőkábelek, hálózatról is lehet tölteni, 12 voltról például az autó szivargyújtójáról is lehet tölteni, telefonos alkalmazáson keresztül távolról is lehet vezérelni, UPS-ként, szünetmentes tápegységként is tud funkcionálni. Szóval na, a katalógus adatai nagyon szépek. A videóban megnézzük közelebbről, hogy ténylegesen ezeket tudja, és hogy egy ilyen Fossibot F2400 nevezetű cucc az milyen minőségű, és hogy vajon megéri-e az árát. Tartsatok velem ma is! És egyébként ott van az éjszakázó helyünk, látod, ott parkol a lakókocsi a háttérben. Szerintem a Power Station-ök esetében ez a legmegfelelőbb méret, ugyanez 22 kg, de nézd meg, milyen jó fogantyúi vannak, és azért így ennél fogva, hát nem könnyű, 22 kg, de ennél fogva azért ez normálisan cipelhető. Viszont ami ennél kisebb, azok szerintem hát nagyon limitáltan alkalmasak dolgokra. Ugye ami ennél kisebb, van nyilván a benne lévő akku is kisebb, és azok azért általában inkább csak ilyen telefontöltésre, meg drónaksi töltésre, meg ilyesmikre alkalmasak. Ebbe, ahogy az elején mondtam, egy 2 kWh-s lítium-vasfoszfát akku van, illetve hát nem egy, ilyen 14x4 cm átmérőjű, ilyen henger alakú cellákból van összerakva benne ez a nagyon picit több mint 2 kWh-nyi akkukapacitás, és ráadásul ugye itt a neve is mutatja, egy 2400 wattos inverter van benne, tehát 2400 wattot tud legnagyobb teljesítményként egyszerre kiadni. Tehát azért ez már tulajdonképpen bármire elég, nem csak az ilyen akkutöltésre meg ilyesmikre, hanem ahogy láthattátok az elején a 2000 wattos vízforralót is simán lehet róla működtetni, de akár például kézi körfűrészt vagy bármilyen komolyabb szerszámot is lehet róla működtetni. Ez egy 1800 wattos fűrész, most már ugyan van benne egy lágyindító elektronika, amit én szereltem be, úgyhogy nem ránt olyan nagyot induláskor, de azért akkor is ez egy szénkefementes motorral szerelt gép, hogyha ez is megy róla hiba nélkül, akkor tulajdonképpen a 2400 watton belül minden fog róla működni.
Na ezért mondtam, hogy ez már nem egy ilyen játékszer, ami csak telefontöltésre alkalmas, hanem tulajdonképpen bármire, akár a hétvégi háznál a komoly munkákra is alkalmas, és mindezt úgy az igaz, hogy csak két rövidet, egy ilyen 12 centi széles deszkát vágtam át, az pár másodperc volt az egész, de közben a kijelzőn látható, hogy gyakorlatilag 1%-ot sem ment le a töltöttségből, tehát valójában egy ilyen nagy teljesítményű gépnek az ilyen rövid távú üzemeltetése eléggé kevés áramot fogyaszt, tehát valójában elég sokat tud működni róla akár egy ilyen gép is. Tehát ez már az a méretkategória, ami tényleg nagyon sokoldalúan használható, és gyakorlatilag tényleg mindenre alkalmas. Léteznek ennél nagyobbak is, de az meg már szerintem azért túlzás, mert ami meg már ennél nehezebb, 30-40 kg, az meg már tényleg nagyon nehezen mobilizálható, nagyon nehezen cipelhető. Tehát ezért mondtam az elején, hogy szerintem ez a méret az ideális, mert ez még jól cipelhető, de a méretéből adódóan már gyakorlatilag mindenre alkalmas. És a csatlakozóinak a különbözősége és a száma miatt is nagyon sok mindenre alkalmas. Hát nézzük mondjuk, mit tudom én, erről az oldalról. Ugye a kimenetei itt vannak ezen az oldalon, ez tud 12 volton, ez itt a 12 voltos részleg 12 volton adni áramot, ugye van rajta egy ilyen sima szivargyújtó csatlakozó, amiben például a Vevoros kis autós hűtőnek a csatlakozóját bedugva erről ugye nagyon szépen lehet működtetni olyankor, amikor nem menet közben vagyunk. Egyébként így használtuk is most a szegedi útunkon, hogy odafelé a kocsiba a hűtő bent volt az autóban, és onnan ment 12 voltról, aztán pedig éjszaka erről a fosszibotról működtettük, és akkor nappal meg utána lehetett tölteni. Aztán ezen kívül van egy ilyen speciális XT60-as 12 voltos csatlakozása is, ezen is tud áramot adni, és van kettő ilyen kicsi, ezeknek nem tudom mi a neve, ilyen kis kör alakú, és a közepén van egy ilyen kis vékonyabb tűszeriség, ezeken is 12 volt 3 ampert tud, a szivargyújtón 12 volt 10 ampert, az XT60-on pedig 25 ampert. És akkor ugye ezt a 12 voltos kimenet egységet is külön lehet kibekapcsolni. Aztán itt van az USB részleg, 6 darab USB csatlakozója van, abból 2 ez a hagyományos, nagyobb méretű USB. Itt mutatom is, egy ilyen normál USB kábel megy bele. Itt írja is, hogy ez Quick Charge 3.0 teljesítmény szintű ez a két USB csatlakozó, tehát már a telefonokon gyors töltést is lehet róla, és a másik 4, az pedig USB-C csatlakozó, mind a 4, és a 4-ből 3 PD 20 wattos, és van egy PD 100 wattos, ami viszont már a legújabb telefonoknak is a gyors töltési igényeit ki tudja elégíteni. És akkor ezen kívül van még itt az oldalán ugye 3 darab ilyen normál európai földelt csatlakozó ajzat, amelyeken összesen egy időben maximum 2400 wattos teljesítményt tud kiadni magából. És akkor ennek is ugye külön kibekapcsolója van, hogy mindig csak az a kimenet legyen bekapcsolva, amelyet éppen használunk, feleslegesen ne legyen az inverternek az a része működtetve, az az oldala, amire nincs szükség. És akkor, ha már itt tartunk, akkor megmutatom a bemeneti oldalát is. Itt pedig 2 csatlakozója van, ugye egy ilyen, ja, és akkor itt van egyébként a tetejében egy ilyen kis fiókban, itt van a gyárilag 3 féle ilyen csatlakozó kábel van hozzá, ezeket is gyorsan mutatom. Az egyik vége ennek egy ilyen XT90, a másik vége pedig egy ilyen autóba való szivargyújtó, és akkor ezt ide bedugva
tulajdonképpen bármilyen 12 voltos szivargyújtó csatlakozóból lehet működtetni. Nekünk itt a lakókocsiban is van egyébként több helyen beépítve ilyen szivargyújtós csatlakozó, és a lakókocsi tetején lévő napelemnek a töltésvezérlőjéről kap az áramot, tehát eleve a lakókocsi napeleméről közvetlenül is lehet ezen keresztül tölteni, vagy pedig menet közben az autóban például. De ami még ennél is érdekesebb és jobb szerintem, hogy közvetlenül napelemről is lehet tölteni, ugyanis ugyanez a bemenet, ez nem csak 12 voltot, hanem 10 és 50 volt között bármilyen feszültséget tud fogadni, ugyanis ebben MPPT töltésvezérlő van beépítve a gépbe, és ennek megfelelően közvetlenül napelemről is lehet tölteni, tehát itt van a vége, ez az XT90, és a másik vége pedig ez a szabványos MC4-es napelem csatlakozó. Egyébként a Fossibotnak van saját ilyen kinyitható napelemtáblája, 250 wattos, amiből 2-t összekötve összesen 500 wattnyi napelemmel lehet tölteni, mert hogy maximum 50 volt és maximum 500 watt napelem teljesítményt tud kezelni. Azt írja is egyébként az útmutatója, hogy erre nagyon oda kell figyelni, mert ennek a túllépése az károkat okozhat, de valójában, ha belegondolsz, ez nem kevés, ez az 500 watt és 50 volt, ez egy ilyen mostani, modern, nagyméretű lakossági napelemtáblának az adatainak felel meg. Hát azért 500 watttal egy 2 kWh akut ideális esetben egy nyári napsütésben 4 óra alatt fel lehet tölteni, azért az nagyon nem akármi, és akkor aztán tényleg független vagy minden hálózattól, hogyha van saját napelemed. Nekem Fossibotos napelemem nincs, viszont van 100 wattos a Sanfutól, arra azt rá fogjuk dugni és meg fogjuk nézni. Majd így napelemmel is. Na ez az, amiről beszéltem, nézd meg mennyire fasza egy ilyen kinyitható és ilyen könnyen szállítható napelemtábla. Erről lesz majd külön videó, hogyha érdekel, mert egy ilyennel, illetve néhány ilyennel tényleg, meg egy Power Stationnel tényleg jól meg lehet oldani akár egy kempingezés során is az energiaellátást. És ez úgy működik, hogy van egy ilyen kis tépőszáras kinyitható lába, és akkor, ha ezt így kinyitod, akkor így ki lehet vele támasztani. Mind a két oldalának van egy, így. Honnan süt a nap? Onnan. És akkor itt van egy szütyője, amiben pedig rejtőzik egy kábel, aminek többféle vége van. Sajnos pont olyan vége nincsen a ilyen MC4-es végződése, ennek nincsen valamiért, de ezért én csináltam egy ilyen átalakítót, ami ezt a kis Andersont átalakítja MC4-essé, és akkor így már be tudom csatlakoztatni ugye ide a saját kábelével. Hopp, és egyből be is kapcsolt magától, ahogy áramot kapott, hallom, hogy zizeg egy kicsit, és itt mutatja is, hogy 71-72 wattot tölt folyamatosan 72 watttal. Hát az nem rossz egyébként, mert ez egy maximálisan 100 wattot tudó kis napelemtábla. Mondjuk most elég szépen süt a nap, 75 watttal töltődik. Magának a napelemnek ilyen Anderson vége van, meg van még 2 ilyen különböző csatlakozója, és akkor ezt a kis Andersont egy rövid ilyen kábelszakasszal, meg egy dugóval, ugye egy ilyen rövid átalakító szakasszal összehoztam a Fossibot saját töltőkábelével.
és a harmadik kábel az pedig egy ilyen normál hálózati csatlakozó kábel, amit pedig ide a másik csatlakozóba dugva hálózatról is lehet tölteni. És akkor nézzünk is egy bekapcsolást, mert itt fogom tudni a kijelzőn megmutatni. Most ilyenkor így halkan beindul. Ja, egyébként itt mind a két oldalán van egy ilyen rugósan, látod? Ha kinyitom, akkor így egy rugó felnyitva tartja egy ilyen kis ajtó, ugyanis mind a két oldalon ventilátorok vannak, mert azért a 2400 wattos teljesítménynél már az inverternek van némi hőtermelése, és ezt aktívan szuperül lehűti magát, tehát túlmelegedési probléma soha nem lesz vele. Szóval, hogyha a hálózati kábellel dugja az ember töltőre, akkor ezzel a tekerőgombbal az inputnak a teljesítményét lehet változtatni, maximum 1100 watttal lehet tölteni, ami azt jelenti, ugye, hogy a 2 kWh-s akut gyakorlatilag picit kevesebb, mint 2 óra alatt fel lehet nyomni, ami szintén nem egy elhanyagolható szempont, hogy amikor olyan lehetőséged van, hogy vezetékes áramról tudod tölteni, akkor azt elég gyorsan meg lehet tenni, de egyébként azt írja a használati útmutató, hogy ezzel azért érdemes csínyán bánni, ez az akku élettartama szempontjából nem a legelőnyösebb, hogyha ilyen nagy árammal töltöd, kibírja, de hogyha kímélni akarod az akut és van lehetőséged, akkor itt érdemes lejjebb venni az input teljesítményt, 900, 700 és 500 és 300 watt közül lehet választani, és ugye minél kisebb árammal töltöd, az annál kíméletesebb az akku számára, és itt ezt ki lehet választani, erre szolgál az a tekerőgomb. Egyébként látod, hogy a kijelzőn mindig mutatja a pillanatnyi bejövő teljesítményt, meg éppen a kimenő teljesítményt, hát most ugye nincs rá kötve semmi, ezért nem mutat semmit, itt mutatja a töltöttséget százalékban, és itt alatta kisebb számmal azt is mutatja, hogy amikor rá van kötve egy fogyasztó, akkor az adott fogyasztás mellett az adott töltöttség az mennyi ideig lesz elégséges. Most annyit megcsinálok, hogy ezt az előbb mutatott kis autós hűtőt, itt van az asztal alatt, azt rádugom, és akkor, hogyha most bekapcsolom a 12 voltos kimenetet, most hallatszott a hűtő is csippant egyet, és elkezdett működni, és itt látszik is, hogy a teljesítmény felvétele az 35-39 watt között ugrándozik, és akkor szépen elkezdte lehűteni magát. Na, makói lombkorona sétány, ha már egyszer itt vagyunk, akkor felmegyünk. Van itt egyébként egy baromi nagy csúszda is, nézd meg ott. És elvileg ezen egy speciális csúszózsákba lehetne lecsúszni, de most valamiért nem üzemel. Amúgy a jegy ára akkor is ugyanannyi, 1500 forint per fő, hogyha a csúszda nem üzemel. Olyan, mint a Jurassic Park, olyan érzésem van, nem? Egyébként ez 191 méter hosszú, 10 méter magasan van a fák koronája között, körülbelül ilyen 10 méterre vagyunk a Maros folyó partjától, egyébként ott van a távolban, látszik is, és ilyen kis tanösvényszerű táblákon a környék élővilágáról is felvilágosít minket. Why don't you wanna make me feel good?
an airplane. I like to I wish I could take an airplane. I like to find a place to hide, but I always need a hand. That's why I'm sad. Yes, I know. Yes, I know. Rainy day. Meg közben egyébként a telefonomat is szükséges tölteni, úgyhogy akkor azt meg ide a normál USB-be, ezt is bekapcsolom egyből. Itt mutatja is, hogy gyors töltés, 39 perc a teljes feltöltésig. Az én telefonom egy Samsung Galaxy S10 Plus, ez azért egy viszonylag régebbi, néhány éves telefon, ez még csak egy ilyen, nem is tudom, körülbelül 25 wattos gyors töltést tud, ennek ez a Quick Charge 3 bőven elég, de az is látható, hogy ugye egyszerre nem csak egy kimenetet tud használni, hanem bármelyiket, az összeset, akár egyszerre is, tehát most telefont is töltök egyszerre, a hűtő is üzemel, itt látszik is, hogy most már összesen 63 watt a kimenő teljesítmény, és akkor itt mutatja, hogy 22 óra várható, ugyanezzel a folyamatos merítéssel 22 óra lenne a várható teljes működési időtartam. Ja, és még amit nem mutattam, hogy itt az elején van egy lámpa is, elég jó fényereje van, tud egyszer így folyamatosan világítani, aztán tud SOS-t morzézni, meg tud csak így simán villogni, gondolom ez valami vészjelzés vagy ilyesmi. De amúgy sötétben látszik, hogy elég nagy a fénye, tehát egy ilyen sátorozásnál bőven meg tudja világítani mondjuk így az asztalt meg a környékét, hogyha egy kirakod vagy ilyesmi. És hát ugye a normális nagyméretű akku előnye, ugye, hogy néhány perce már itt megy róla a fogyasztás, de azóta sem csökkent 96-ról a töltöttségi százalék, mert azért a 2 kWh-s akku azért az egy combos darab. Tehát azért ezzel tényleg ki lehet húzni akár több napot is, mondjuk egy sátorozás alkalmával, és ilyen kis teljesítmény felvétel mellett még az inverter sem melegszik, tehát ilyenkor még csak be se indul a ventilátora, tehát igazából ahhoz, hogy a hűtése beinduljon, ahhoz vagy viszonylag nagy árammal kell tölteni mondjuk hálózatról, vagy nagy árammal kell terhelni, nagy teljesítményt kell kivenni belőle, hogy beinduljon, és ezért nyugodtan egyébként használható például egy sátorban bent is, vagy itt a lakókocsiban is bent éjjel ilyen kisebb fogyasztók működtetésére, mert akkor nem megy az vagy nem megy a ventilátora, és tökéletesen néma csendben teszi a dolgát. Ja, de az, amit az előbb mondtam, hogy az ilyen terhelés mellett 22 óra lenne az maximális üzemidő, hogy be van dugva a hűtő, meg a telefon, ez arra volt igaz, amikor ugye az elején folyamatosan ment a hűtőnek a kompresszora, lehűtötte magát a beállított 4 fokos hőmérsékletre egy ilyen 5 perc alatt körülbelül, és akkor innentől kezdve már csak tartja a hőmérsékletet, és ugye nem folyamatosan fogyaszt annyit, tehát most itt látható is, hogy most 59 órát mutat, még így is, hogy ugye a hűtő bele van dugva, tehát na, tényleg ez az akku méret, ez már alkalmas arra, elégséges arra, hogy ténylegesen akár hosszabb időre, akár több napra is ellásson egy kempingezés során árammal. A hozzávaló töltőkábelek, meg azoknak a csatlakozói is teljesen jó minőségűek, ilyen vastag, masszív kábelek, jó minőségű MC4, meg jó minőségű
XT csatlakozókkal, ez a szivargyújtós csatlakozó is nagyon rendben van, tehát na, ezek a dolgok sincsenek rajta elspórolva. És egyébként itt, amelyik modul be van kapcsolva, annak itt az ikonját mutatja is. Most az USB-t bekapcsoltam, most bekapcsolom a 12 voltos modult, és itt mutatja is, hogy aktív a szivargyújtó csatlakozó, meg az XT60, meg a másik is, és akkor, hogyha bekapcsolom a 230 voltost, akkor pedig itt azt is mutatja. És egyébként itt ez az ikon nem megtévesztő, látod, hogy ilyen szép hullámvonalat mutat, ugyanis ez teljesen tiszta színuszos 230 voltos 50 Hz-es áramot ad, illetve hát az, hogy 220 vagy 230 az is állítható rajta, meg még a frekvencia is állítható, 50 és 60 Hz között választható. Van egy a használati útmutatójában található QR kódra kattintva letölthető telefonos applikációja is, amelyel Bluetooth-on tud a készülékre csatlakozni, vagy pedig azt is tudja, hogy rácsatlakozik az otthoni Wi-Fi hálózatra, és akkor tulajdonképpen távolról is ugyanúgy az applikációban el lehet érni, és lehet kezelni a funkcióit. Hát ugye ez ugye alap, hogy mutatja a töltöttséget. Azt mutattam ugye, hogy minden kimeneti blokkot külön-külön lehet vezérelni, de azt itt is meg lehet tenni az alkalmazásban. Most például az USB részt bekapcsoltam, akkor itt mutatja is, hogy be van kapcsolva, vagy például, hogyha az AC kimenetet, ugye a normál 230 voltos konnektorokat bekapcsolom, akkor azt is itt mutatja, hogy az AC out be van kapcsolva, meg itt is megjelenik rajta, szóval ezzel akár azt is meg tudod csinálni, hogyha mondjuk otthon hagyod a készüléket, beledugsz valamit az AC-be, és mondjuk tudom én egy lámpát, akkor távolról bárhonnan az AC out bekapcsolásával fel tudod kapcsolni azt a lámpát. Vagy igazából ez a fantázia szab csak határt, hogy mire lehet még egyébként használni, meg hát egyébként a lámpát is lehet így működtetni a távolból az applikációval, meg ugye hát az aktuális adatokat is mutatja. Meg itt is van benne még egy csomó beállítás. Na, szóval igazság szerint ezzel is elég jól ki lehet terjeszteni a készüléknek a használhatóságát, egy csomó mindent hozzáad ahhoz, hogy hogyan vagy mire tudod használni azáltal, hogy távolról is vezérelhető. Szerintem ez egy ügyes extra. És még olyat is tud, hogy szünetmentes tápegységként otthon tudod hagyni szépen, hogyha itt a bemenetén be van dugva az otthoni 230 voltos hálózatba, a túloldalon pedig az AC kimenetbe be van dugva bármi, amit ugye szünetmentesen akarsz megtáplálni, akkor olyankor, amikor van áram a bemeneten keresztül, akkor az akut kihagyva közvetlenül átereszti magán az áramot, tehát nem terheli folyamatosan az akut plusz töltési, merítési ciklusokkal. Most nagyon behallatszik, egy helikopter megy fölöttünk. Viszont olyankor, amikor elmegy az áram, és a bemenetről megszűnik, akkor, most nem emlékszem, valami néhány millisekundum alatt tud kapcsolni, tehát tudja ténylegesen a szünetmentes működést, olyankor azonnal át tud váltani az akkura, és akkor viszont van egy meglehetősen nagy méretű 2 kWh szünetmentes tápot, hát ennél sokkal kisebb akku szokott lenni azokban, amiket az emberek ugye a számítógép alá szoktak rakni. Ez is egy olyan plusz funkció, ami szerintem még inkább kitolja a lehetőségeket, hogy mire lehet használni
a készüléket. Itt a bemenetek fölött van egy ilyen kis biztosíték tulajdonképpen, ami a túl nagy áram esetén automatikusan kiold és megvédi a készüléket a túl nagy bemenő áramtól, de egyébként a készülékben mindenféle védelem be van építve az összes kimenetére, meg tulajdonképpen minden szempontból bele vannak építve az elektronikus védelmek, a túlfeszültség, túláram, meg mindenféle ellen. És akkor akit a műszaki adatok közelebbről érdekelnek, hát itt van, de egyébként a linkjét berakom a videónak a leírásába, ez a készülék a Geekbuying-tól jött, úgyhogy az ő linkjüket tudom berakni, ott meg lehet nézni, meg is lehet venni. Európai raktárból küldik, nekem néhány nap alatt meg is érkezett. És hogy a végére mondjak egy konklúziót is, én ezt a cuccot megtartom, mert egyrészt ebben a szintben ez van egyébként sima feketében, meg van ezzel a zöld csíkozással, szerintem ezzel sokkal jobban néz ki, nekem ez a szín is tetszik, meg egyébként teljes mértékben elnyerte a tetszésemet ez a készülék, nagyon masszív, jól össze van rakva, minden szempontból jó minőségűnek tűnik, és ráadásul az ára is egyébként meglehetősen kedvező. Hát most mi a kedvező? Ez a 300 000 forint körüli összeg, ez abszolút értékben soknak tűnhet, de hogyha megnézed egyébként bárhol, akár magyar vagy külföldi shopokban is a hasonló méretű és teljesítményű ilyen Power Station-öket, akkor ez a legolcsóbbak közé tartozik, és ehhez képest egyáltalán nem tűnik semmilyen szempontból olcsónak, egyfajta ilyen tartaléknak jó lesz itt a lakókocsiban is, ugyan itt egy 2,5 kWh nagy léttime aksi van bent a napelemrendszer alatt, de ilyen plusz kiegészítésnek jó lehet, meg ahogy az elején mondtam, például arra is jó, ahogy például mi használtuk, hogy éjszakára a kompresszoros hűtőt, ami egyébként nem nagyon hangos, de mégiscsak van valamennyi hangja, és mégiscsak még nyugodtabban tud az ember aludni, ha az nem bent berreg. Ezt el együtt kiraktuk az autóba, és akkor ott szépen elműködött erről simán egész éjjel. Szóval akár még ilyenre is jó vésztartaléknak a lakókocsi saját rendszere mellé, vagy hogyha tényleg egy horgásztúrára, vagy olyan horgásztanyára, ahol nincs egyébként áramellátás, és ezt magát napelemrendszerről megtöltve, megvan oldva, nem kell külön invertert venni, nem kell töltésvezérlőt venni, ebbe benne van az MPPT töltésvezérlés is, meg egyébként a mindenféle kimenetéről, mindenféle dolgot meg lehet egy időben oldani. Szóval nagyon praktikus, nagyon sok esetben egy ilyen kombinált készülék, ehhez képest ennek az ára is az összehasonlítva más hasonló méretű termékekkel eléggé kedvező, úgyhogy én ennyi kipróbálás után, hogy így egy utazáson eddig használtuk, tudom ajánlani, szerintem ez egy jó cucc. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha igen, akkor szokás szerint kérek a videó alatt egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert ehhez hasonló tartalmak is jönnek még a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!